Sziasztok, üdvözlet mindenkinek! Köszöntelek benneteket a csatornámon. Egy újabb videó a magyar gyártású Foggyem TR9193/A jelzésű labortápegységről. Mielőtt belefognék, hogy tulajdonképpen mit is csináltam ezzel a tápegységgel, szeretnék inkább egy kicsit a tápnak a szerkezetébe beletekinteni. Tehát a magyar ipar termékeiről hát nagyon sokszor azt szokás mondani, hogy nem ütötték meg a nyugati színvonalat, nem voltak annyira jók, megbízhatatlanok voltak az alkatrészek, minősége is hagyott kívánnivalót maga után, és a többi, és a többi, és a többi. Tulajdonképpen ez mind igaz, de inkább a 60-as, 70-es évek termékeire volt jellemző, azért az 1980-as évekre a magyar ipar összeszedte magát. Többek között igaz ez a Foggyem labortápjaira is. Jó, igaz, az 1980-as évek második felében, egyébként ez a táp 1985-86-os dátumokat tartalmaz belül a kis feliratokon. Tehát ez a táp, ez inkább a 70-es éveknek megfelelő technológiai színvonalon áll. Ha megnézzünk egy 80-as évek végén született nyugati gyártmányú labortápot, legyen az akár egy Rhode Schwarz, vagy akár egy Philips, egy bármilyen egyszerűbb labortáp, már azért kicsit egyszerűbb technikákkal, eljárásokkal és kapcsolásokkal találkozunk. Se baj, a magyar ipar összeszedte magát, megbízhatóan tudta gyártani a 70-es évek technikáját a 80-as évek végén. Ezen tulajdonképpen lehet mosolyogni, lehet nevetni, de így 40 év távlatából ez egy kifejezetten előnyös tulajdonság, véleményem szerint, ugyanis erről a tápról elmondható, hogy könnyen javítható, és minden nagyon jól hozzáférhető. Kezdeném például itt hátul látható, itt van az egyik egyenirányító egység, ott a másik, ott bent a harmadik, jól hozzáférhető maga a transformátor, itt a hűtőbordán találhatók az áteresztő tranzisztorok, ezek is kiválóan hozzáférhetőek. Itt az előlap mögött találhatóak a különböző visszajelzők, potenciométerek, különböző ajzatok. Itt láthatók a nagy puffer kondenzátorok, és az egyik személyes kedvencem, ami a magyar gyártmányú tápokra nagyon jellemző, az, hogy minden egyes modul kihajtható, így az alkatrészek könnyedén mérhetők, cserélhetők, és bármit lehet vele csinálni. Természetesen ez itt nem fityeg a levegőben, hanem egy-egy csavar ezt ott tartja. És a tápegységben a legbonyolultabb alkatrész, mutatom nektek, az ICL 7107-es Intersil gyártmányú meghajtó IC, ami ezeket a kis DPM2 névre keresztelt kis panelműszereket hajtja meg. DPM, mint digitális panelméter, így magyaros angolsággal mondva. És ha jól emlékszem, akkor TIL 306-os kijelzőegységeket hajt meg, egészen pontosan 3 darabot. Ugye fönt látható, ha jól emlékszem, akkor ez a feszültségért felel, az alatta lévő pedig az árammérésért. Úgyhogy szerkezeti felépítését tekintve könnyen javítható, a mai napig, megjegyzem, 2022-ben készül most ez a videó, tehát a mai napig szinte az összes elektronikai alkatrészboltban valamennyi ebben a tápban lévő alkatrész megtalálható, és a legdrágább ezek közül az ICL 7107-es, ami kb. 2200 forint. A kapcsolás alapját képező elem 324-es, mutatom nektek, ez itt jelen állás szerint 160 forint, tehát nevetségesen alacsony összeg. Úgyhogy mindenkinek csak ajánlani tudom ezt a típust. De nézzük is meg, hogy tulajdonképpen mit csináltam vele. Első körben mutatom nektek egy kicsit itt az elejét, tehát itt vannak ezek a kapcsolók, ezek kapcsolják a különböző feszültség ágakat, hogy éppen melyik működjön az egyes modulok között.
Ezek a kapcsolók eléggé kontakthibásak voltak, úgyhogy cserélni kellett őket, nem lehetett őket megmenteni. És itt láthatjátok például hátul, hogy ez az elkó cserélve lett. Azt mondja, hogy mutatom nektek, ő is ott cserélve lett. Ezek az elkók is cserélve lettek. Azt mondja, hogy bocsánat, fókusz. Ezek az elkók is cserélve lettek, és amit az előbb néztünk, ezen a kis modulon, itt szintén az elkók cserélve lettek. Ezek a nagy puffer elkók, amik itt vannak, ezeket nem kellett cserélni, és ezeket sem kellett cserélni, mert mérve jók voltak. Illetve van még egy elkó itt bent, mérve ez is jó volt, úgyhogy ezt sem cseréltem ki. Természetesen a digitális panel műszeren lévő összes elkót cseréltem, nem csak itt, hanem ott hátul bent alatta, a másikon is. Erre azért volt szükség, mert össze-vissza ugráltak a kijelzett számjegyek, nem volt pontosan megjelenített érték, és a többi, és a többi. Ez egy ilyen tipikus hiba jelenség. Úgyhogy, na meg persze helyreigazítottam ezeket a kis ledeket is, itt amik a foglalatban vannak, ugyanis egy némelyik be volt nyomva, be volt esve, és így nem igazán lehetett látni, hogy ő most világít vagy nem világít. Úgyhogy jelenállás szerint a FOGYEM TR9193-as javítása itt tart. Mutatom még nektek, hogy miért nincs összerakva, hogy mi van még hátra. Itt található a harmadik feszültség ágnak a finom beállító potia. Ez egy kicsit, hát megpróbálom nektek megmutatni. Nem látszik, de egyébként érezhető, hogy nagyon lötyög, mozog az egész tengely, és ezáltal a beállított feszültségérték nem mindig pontos, néha elmászkál. Úgyhogy ezt a potit, mutatom nektek hátulról is, tehát ezt a potit ki kell cserélni mindenféleképpen, és ez az alkatrész, ez még nem érkezett meg. Ezt leszámítva a javítás az nagyjából részemről véget ért. Még egyetlen egy videót fogok róla csinálni, működés közben, éles teszt közben is megnézzük, hogy mennyire végeztem jó munkát, vagy éppen mennyire baltáztam el a dolgokat. No, még egy dolog, itt láthatjátok ezeket a, bocsánat, fókusz, ezeket a kondikat termeltem ki gyakorlatilag ebből a jó kis tápegységből, ezt itt mindet. Úgyhogy ennyi lenne ez a videó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Hogyha tetszett, nézzétek meg a többit a csatornán, vagy iratkozzatok föl, nyomjátok meg a feliratkozás gombot, és akkor mindig kaptok értesítést arról, hogyha valami új dolgot feltöltök. És akkor legyen szép napotok. Halihó, sziasztok!